János Halma szülötte, Bácsalmás parlamenti képviselője volt kisgazdaként 8 évig, olimpiai bajnok labdarúgó, aki a Ferencváros 1965-ös VVK nyerésekor a győztes gólt fejelte a Juventusnak. Szeretett klubja élén is dolgozott a civilben állatorvos Fenyvesi Máté doktor, a népszerű Tüske, aki a napokban volt 80 éves. Kérdésekkel kívánunk boldog születésnapot a kiválóságnak, jó reggelt kívánok! És hát boldog születésnapot, így pár nappal később. És hadd kérdezzem meg, hogy a kerek évfordulókon az emberek többsége ösztönösen egy kis számvetést tart. Fenyvesi doktor csinált ilyen számvetést a 80. születésnapján? Hát még nem csináltam, mert egyelőre annyi elfoglaltságom volt mostanában, ilyen fogadások és a gratulációk tömkelege zajlott most a hetekben, úgyhogy most még nem csináltam semmit sem. Hogyha a pályafutás legemlékezetesebb pillanatait próbálnánk összeszedni, vagy kiválasztani a legemlékezetesebbek közül is a legemlékezetesebbet, akkor lehet, hogy ez a bizonyos torinói 65. június 23-a és a 74. perc volna? Hát ez is valahogy abban az időben ez föl se tűnt, úgyhogy olyan simán átsiklottunk fölötte, és most talában jött elől, talán azért, mert nem olyan eredményes a magyar válogatott, mint esetleg elődeink voltak, vagy mi voltunk, mert abban az időben föl sem merült, úgy évtizedek múltak el, hogy szó se esett róla. Mostanában meg sűrűbben úgy látszik, hogy azért, mert a labdarúgból válogatottunk nem olyan eredményes, amit a közönség és ugye a vezetés várna, ezért lehet az, hogy a rég múltra és onnét próbálnak meríteni. De akkor egy pillanatra még ennél maradva, akkor ugye Vásárvárosok kupája, nemzetközi kupadöntő, a Ferencváros egy mérkőzésen, idegenben, a Juventus ellen, és akkori viszonyok között ez egy szimplább ügy volt ezek szerint. Ma már el sem tudjuk képzelni, esélyes volt a Fradi. Igen, hát valahogy úgy éreztük, hogy a vezetés nem tartott esélyesnek bennünket, mert odaadta azt a lehetőséget, hogy esetleg hazai pályán tudjunk esetleg revancsot venni, hogyha olyan eredmény lett volna. De hát ezt feladta akkor, és ez azt jelentette, hogy hát mindegy, ha itt van, ott van, vagy akárhány meccs van, tehát nem vagyunk esélyesek. Miért adták fel azt a pályaválasztói jogot? Mert ugye két meccs döntött volna eredetileg, és hát a magyar fél feladta. Azért, mert a New York-i tornán akkor nem tudtunk volna részt venni. Fontosabb volt az a világkörüli turné, hát, igaz? Igen, és főleg a bevétel miatt a pénz akkor is sokat számított, különösen a dollár, ugye, amit hoztunk be az országnak, és ugye ez kellett akkor. És hát ezért úgy határoztak, és gondolom olyan ukász kaphatott a vezetés, hogy egy meccs és ott, és közös rendezés, ami azt jelentette, hogy plusz pénzt jelentett a magyar csapatnak, illetve hát nekünk. Hát gondoljunk bele, egy mai fejjel bizonyára nehezen érthető, hogy a Vásárvárosok kupája ugye az UEFA kupa és az Európa Liga jogelődje, és ennek a két mérkőzéses döntőjéből a magyar finiselő csapat föladja a pályaválasztó jogot azért, hogy el tudja menni egy zsíros kenyér, egy komoly, de mégis csak amerikai zsíros kenyér túlára. Igen, hát nagy vonalú volt a magyar vezetés. Hát az ön fejese megoldotta ezt a kérdést egy meccsen is. Igen, hát az érdekes, hogy ez aztán úgy tovább gyűrűzött, mert ugyanilyen gólt fejeltem rá pár hétre a Bécsbe az osztrákoknak, és azzal biztosan kijutók voltunk az angliai világbajnokságra. Ez úgy lendületből jött az a mérkőzés, és a fejesem is ugyanaz volt. De ez egy begyakorolt koreográfia volt? Hát nem gyakoroltuk, de tulajdonképpen
képen a Flóri jó fejelőnek volt ugye elismerve, és emiatt hát őt kilögdösték a labda alól, és lehullott a jobb oldalról beadott labdák, mind lehullottak oda bal összekötő helyére, ahova én akkor fölismerve a lehetőséget próbáltam megjelenni, és hát értékesíteni ezeket a lehullott labdákat. Tehát ugye mindenkit lekötötte Albert Flórián, lögdösése bent középen, igen, és akkor így az átívelt labdákat pedig úgynevezett árnyékfejelőként lehetett, igen, megoldani. Egyébként, ha már az akkori játékstílusnál és harcmodornál tartunk, játékban a széleken igazából mi változott a labdarúgásban jelentőset és nagyot az akkoriakhoz képest? A szélső játékban. Az, hogy nincs igazi szélső játék. Ugye az, ami annak idején mi játszottunk, meg tőlünk megkövetelt egyrészt a közönség, másrészt a közönség nyomására az edző. Például én nekem annak idején a Sós Károly, az volt az NB1-ben az első edzőm a Ferencvárosnál, illetve hát a Kinizsinél. Azt mondta, hogy figyelj ide, ha fél időnként 10-szer nem kerülsz a védelem mögé, és adod be rendesen a labdát, ahogy a Gyetvai adott be, akkor ne is próbálj a kalóriapénzé menni, azt mondja, mert nem leszel a listán. Tehát fél időnként 10-10 beadás. 10 el kellett, és ezért én igyekeztem minél előbb letudni a 10-et, hogy meglegyen, mert ugye csak akartam a kasszához is menni, aláírni, ugye, és ugye a újságírók ezért hát eléggé ostoroztak, hogy hát hogy lehet az, hogy az egész tribün látja azt, hogy ott fogok elmenni a bal szélen, a vonal mellett, és csak a pályán lévő bek nem tudja, hogy nagyon ragaszkodtam az oldalvonalhoz. Ezt olyan ezén róták föl nekem, hát hibámul, hogy ott megyek el mindig sablonos, tehát sablont játszok. De hát eredményesnek meg eredményes volt. De miért volt eredmény? Ha sablon, ha egyáltalán sablon volt, vagy annak látták, miért tudott eredményesnek lenni? Mit kellett így gyakorolni? Mert egyrészt ütembe mentem, tehát kimozgattam a bekket, hogy ütemvesztesége legyen velem szemben, így el tudtam futni, és akkor a beadásaimra, meg a jó fejelő eleive nálunk a Mátrai, az orosz jó fejel, sőt a kertész az első években, mikor a Fradiba kerültünk, ez mind a három ragyogóan fejelt. És ugye ezeknek én nekem kellett kiszolgálni, tehát én szolgáltam ki őket, és adtam be a labdákat, amelyre hároman mentek egy labdára, úgyhogy valamelyik mindig eltalálta a labdát. Azt mondja meg, hogy van-e, egykori ügyvezető elnöke is volt a klubnak, van-e ma intézményesen és szorosan kapcsolata a Fradival? Hát olyan szoros kapcsolatom nincsen. Ugye öreg fiúkba, aztán meg a Fradi baráti körbe szoktam megjelenni, szóval ezek a kapcsolataim vannak, azon kívül, hogy a mostani elnököt, a Kubatovot jól ismerem, mert hát korábbról is az ő szervízibe jártam a kocsival szervizelni. Igen. Hát meg voltam, a politikából is ismerheti. Igen. De akkor egy pillanat, itt megütött a filmet, öreg fiúk, még mindig focizik. Igen, még... Az még, bírja az egészség még, 80 még, évesen. Még vasárnap is játszottam most, mert van egy ilyen baráti társaság, Albert Flóri nevét viselő vasárnapi délelőtti barátok, ezek vagyunk, mi játszunk, és hát most is
kint voltam, mert mivel, hogy 80-at töltöttem, ugye hát meg is ünnepeltük egy pár órával. Abban a csapatban ön a legidősebb? Hát most már nem csak abban a csapatban, már azt hiszem a klubban is talán a harmadik helyen vagyok. Mert legidősebb a Rudas Feri, aztán a Gulyás Géza, és úgy tudom, hogy én következek. És végül hadd kérdezzem meg, hogy ugye itt van egy hosszú és sikeres állatorvosi karrier is az életében, meg volt, amint említettem, egy politikai feladat és egy képviselőség is hosszú ideig. Melyik volt egyébként így 80 év alatt a fontosabb, a szakma, vagy pedig a foci? Hát én valahogy úgy állítottam be időrendi sorrendbe, ahogy az idő megkövetelte tőlem, amikor labdarúgási korszakban voltam, ugye akkor azt jelenti, hogy nálam a 19 voltam, hogy a Fradiba kerültem, tehát 19-től 35-ig elhatároztam, hogy ez akkor a labdarúgásnak az ideje. Azt követte az állatorvosrác, rögtön ki is mentem állatorvoskodni, ahogy a labdarúgást abba hagytam. És annak volt megint egy 30 év, és akkor 30 év után jött a képviselőség 8 éve, és ott is már észrevettem, hogy hát tulajdonképpen le kell írni bizonyos dolgokat, mert az emlékezetem valahogy kicsit olyan defektes, úgyhogy akkor abba hagytam azt, és hát így aztán nyugdíjasként a öreg fiúkat erősítem, ismét a foci. Gyengítem. Ismét a foci, és akkor jó egészséget, meg jó sok focit, még remélem, hogy majd a 90. születésnapon is itt beszélgetünk a szérről érkező beadásokról, amelyek az életben is ott lesznek még a mindennapokban. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen, Jens.